Megszólalt mennyország gyönyörű harangja, új hóvasárnapra csendült kedves hangja. Ünnepezz mi nekünk, mert új titkot nyerünk a szent olvasóból, mely erős eszközünk. Gyertek, hívtársaim, öltözzünk fehérbe, égő gyertyát tartson mindenki kezében, mert ma jön körünkbe mennynek nagyasszonya, ki gyermekeinek ím ezeket mondja. Jöjjetek mindnyájan, szép élő rózsáim, gyönyörű mezőben, fiaim, leányim. Hozzátok vissza a múlt hónapi titkot, a szép rózsabimbót, melyet megújítok. A szép zöld koszorú megújul mai nap, mert minden élő tag gyönyörű titkot kap. Úgy ragyog a titka, mint a napsugára, s mint majd fényleni fog égi koronája. Zöld mező közepén van egy trón rubintos, azon van egy rózsa, mely tiszta vérpiros. Az a piros rózsa, a szép Szűz Mária, szent olvasónk áldott égi királynéja. Szent angyalok jönnek kertet keríteni, 15 rózsával azt körülültetni. Hull-e-kertre égből szent malaszt harmatja, az égi kegyelmet a szent lélek adja. Mennyországban ma a szentek vigadoznak, az ének hangjai örömtől hangoznak. A buzgó tagok itt mind megjelennek, és Szűz Máriával új titkot cserélnek. Gyertek ti mindnyájan, nagy örömmel várlak,